see the bet? Nincs. Nem ez volt az gaming-e. Micsoda? Nem. Akkor ez most melyik kingszint? Akkor lehet, hogy Berci felvett az ingemet. Lehet. Ez nem az, ugye? Az biztos, hogy nem a te inged. Vagy ez nem tudom, hogy milyen inged. Az nem a te inged. Thank you.
Kérem, jöjjön ki újra. Ez igenis több, mint kanyaró. Higgyen nekem, anya vagyok.
írjuk a lecke. Fagyit akarok. Majd ha kész van a leckét. Kész van. Akkor vidd le a szemetet. De apa... Apa, mit csinál? Keserű volt ma ez a kávé. Tegye le azt a lázát! Értem, doktor úr, akkor holnap viszont hallásra. Sarlatán, gyerekgyilkos. Mit kell úgy idegeskedni? Bele is hamuzott. Anya, kapok pénzt vagy ira? Hármán. Nem volt jó ma a kávé. Hideg is volt, meg keserű is, de nem én főztem. Anya! Nem kapsz ma már három gombóc elettél? Itt a vidd a szemetet! Ez egy váza. Milyen érdekes váza. Ez a váza arra van, hogy virágokat rakjunk bele. Nagyon izgalmas. Úgyhogy ne tessék másra használni. Apa! Mit akart mindig ezzel a hülye vázával? Igen, tessék. Apa, adj már pénzt, fagyira. Ja, persze, az átutalás. Tegnap iktattunk, most megpróbálunk azzal az offshore céggel konkurálni. Ilka! Meséltem már neked, hogy az én apámnak mindig hozott török mézet a miniszterelnök! Persze, nagypapa! Meg vágj meg cukrot! Azt is! Nagypapa, látja, hogy telefonálok, ne kiabáljon már! Én csak azt találtam el, de tudom! A miniszterelnököt ezerszer hallottuk már! Természetesen csak a csapágyakkal volt probléma, a motor rendben, csak az olajszint. Milyen régen ettem török mézet. Apa! Holnap alá is hívjuk. Apa! Nagypapa! Tényleg, de magam is vagyok, köszönöm. Halló! Mirna, én nem veszem fel a telefont, ha csörök. Valami baj van ezzel a telefonnal. Halló? Megszokom. Igen, doktor, én kerestem, nem lehet mégis a másik. Bocsánat, otthon most hallok-e Kálmán sír? Ilka, milyen disztólat csináltál, megint takaríts föl! De hát a nagypapa! Én csak egy gombóc fagyit akarok! Egy gombóc fagyit! Ilka, megőrülnél! Fölébresztett Kálmánt! Szobafogság! És vidd le a szemetet! Itt tényleg nagy a baj! Segítened! És ráadásul még a leckéd is kész volt. Igen. Nem egészen. De majdnem. Igen. Még el se kezdtem. De a szemetet levittem. Aha. De le akartad vinni. Persze. Az a fontos. Az a legnagyobb baj, hogy ketten vannak. És ráadásul sokkal nagyobb a kis állam. Szülők esetében ez rendszerint így szokott lenni. Legalább, ha kisebbek lennének, mint én. Mondjuk fele akkorák. Ó! Senkihez. Hié ez a táska.
mégsem kellene megetetnem velük? Ilka, ne mondjam még egyszer, hogy vidd le a szemetet egy gyorsan. Jól van, megyek már. Aztán kaptok tündércukrot. A ti hibátok. Mit magyarsz? Semmit, semmit. Aka, gyere, kész a tea. Persze, persze, minden rendben lesz. A kollégákkal már mindent előkészítettünk. Higgy el, ez lesz az évszázad üzlete. Nagypapa, jöjjön, kapva is egy kis teát. Nem akarok teát. Most ittam meg a kávémat. Amúgy sem tudok már soha rendesen aludni, most meg kávéra teát. Nagy nap lesz a holnapi. Persze, drágám. Ha ezt az üzletet sikerül nyelve jövünk, biztosan előléptetnek. Biztosan, drágám. Ilka, hol vagy már? Kész a tea. Jövök már. Nagypapa, biztos nem kérek is? Még hogy nem tud aludni. Na. Ne! Már van benne. Ilka, ne játsz az étellel. A horgoló tű. Ilka, mit bábozol itt? Ülj már le a helyedre, és igyuk meg azt a teát. Na. Ilyen nincs. Még hogy varázslat, tudományos képtelenség. Ilka, ha ez valóban a te műved, akkor azonnal csináld vissza! A ti hibátok. Miért nem teszitek soha azt, amit akarok? Tényleg ő tette ezt velük. Szégyed magad. Hát csinál ilyet egy jól nevelt gyerek. Ilka! Gözbe! Én nem megyek a játszótérre. Szó se lehet róla. Nem hagyhatsz így minket! Látjátok? Jobb, ha többé nem ellenkeztek velem. Megyek, addig ti pihentetek csak. Még hogy pihenjünk! És mi lesz Kálmánnal? Majd nagypapa vigyázz rá! Igaz, nagypapa? Két cukorral kérem a teát! Nagypapa! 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 Szervusz, nagypapa! Anyáim megengedték, hogy lemegyek játszani. Nagypapa! Nagypapa, ne engedje őt le! Jól van, Ilka! A friss levegő nagyon egészséges. Nagy! Nagypapa! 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 Süket, mint az ágyú. Hogy Kászmér? Mi lesz most? Mi lesz most így Kálmánnal? Mi lesz így velünk? Ez tarthatatlan. Ki
ki kell találnunk valamit még hozzá sürgősen. Itt csak a csoda segíthet? A varázslat. Mit is mondott az a gyerek? Hogyan tette ezt velünk? Valami cukorról magyarázott meg, valami tündérről az esőmicában. Ez az. Valamilyen Teodóra. Igen. Talán trépás? Nem. Tüktös? Nem. Tükrös? Nem. Trikós? Nem. Titkos? Nem. Tokás? Nem. Tankos? Nem. Taknyos? Nem. Traktoros? Nem. Tunkoros? Nem. Tapalós? Tolóhajtós? Töpesmájtos? Töpörtés? Talános? Talános? Igen. Ez az. Ez volt az Talányos Teodóra. Megvan a név és a cím. Eső utca? Gyerünk oda, beszéljünk azzal a... azzal a nővel. Tehát házmér, ilyen állapotban? Csak nem maradhatunk így. Ráadásul az Eső utca nincs is messze, pásarok az egész. Na jó, de mi lesz Kálmannal? Én most nagyon ülök be. Mi lesz így? Minél előbb elindulunk, annál hamarabb visszaérünk. Akkor siessünk! Már megint az az átkozott húzat. Állandóan cúg van ebben a lakásban. Sziasztok! Kész van már a vacsora? Szia, Ilka, már is megjöttél. Laci anyukája azt mondta, hogy nem maradjunk sokáig a sötétben. Anya és apa hol vannak? Hogy hol? Hát hol szoktak lenni? Az egyik Kálmánnal, a másik a telefonjával. Eltűntek. De hová? Pont most, amikor ilyen éhes vagyok. Vacsorára is te lesz? Nem is olyan rossz ötlet. Ez elfogyott. Ez meg kemény. Kenyér? Kenyér lesz vacsorára? Csak úgy magába. Csukamájjal! Csukamáj? Talán van itt. Inkább teleiszom magam Hilda hideg kávéjával. Hát ez nem csuka, csak sertés. Nem is jó lesz. Mi baj van a Hildának, hogy mostanában ilyen borzasztó kávét fáj? Most hogy fogom kinyitni? Nagypapa segítesz? Miért? Nyisd ki, légy szíves! Sertés, májkrém, konzerv. Nagypapa, légy szíves. Összetett. Éhes vagyok! Sertés, máj. Sertés, marha máj. Anyu! Hol vagy? Azt akarom, hogy főzz nekem vacsorát! Ipari zsír. De most nem is főzhetnem, olyan kicsi. Nekem mindig megtiltja, hogy játszok a tűzhelyen, mert kicsi vagyok. Ő meg most kisebb, mint én. Jaj, mi lesz így? Ez mit csinál? Gyere és kérd tanácsomat. De jó, ha tudod, hogy elköltöztem. Hajtogass repülőt ebből a papírból, és kövesd bármerre megy. Ezt csak érted, nem? Aláírás Talányos Teodóra. Hát jó. Legyen. Nagyon éhes vagyok. Azt akarom, hogy anya főzzön nekem vacsorát. Anya. Vezess el Talányos Teodórához. Thank you.
arra van az Eső utca. Először jobbra kell fordulni, majd a harmadik sarok után balra, végig a Kikerics utcán, megint jobbra, és már ott is vagyunk az Eső utcában. De ha jobbra kell menni, akkor miért balra mész? Mert jobbra már fordultunk, kedvesem, és mentünk három sarkot. Biztos vagy benne? Biztos. Vigyázz! Ha! Nem látsz a szemettől! De apa, még el sem haladtunk a bolt előtt. Ugyan miért mennénk a bolthoz? Most akarsz vásárolni? Ilyen állapotban. De hogyha hajlandó lennél néha te is bevásárolni, akkor tudhatnád, hogy volt két sarognyira van tőlünk. Balra. Nem, jobbra. Balra, patika van. Ahol szintén nem tudok elmenni, pedig szegény Kálmának szereznem kezd egy köptető szirupot. Jobbra. Biztosan hiányzom már neki. Nagyon békésen aludt, amikor a főnök hívott. A főnök! Megígérte neki, hogy este hét után visszahívom az árási adatokkal. Elmúlt már 7 óra! Elmúlt már 7 óra! Elmúlt már 7 óra! Mi lesz így a gyerekekkel? A nagypapa ott van velük, ne kanyarodj be! A nagypapa a vázából itatná őket. Ezt akkor szomjan biztosan nem hallom. Forduljunk be! De miért mond balra? Nem, te mondtad, hogy szerinted rossz fele megyünk. Hé, haver! Figyelj, passzolom! Ezért kéne jobbra mennünk. Lata! Neveletlen kölkök, miért nem a szobátokban focisztok? Mi van? Nem akarsz beszállni, törpapa? Hogy mi? Hogy lefoglal a csajról? Csajom? Ugyan már, apa, erre nem érünk rá. Most jobbra vagy balra? Apa, hát ez jó, beletrafáltam. Ez tényleg a törpapa. Ugyan már, ide kapcsolj ide. Apa, most jobbra vagy balra? Balra. Biztos vagy benne, hogy nem jobbra? Én szerintem eltévedtünk. Meg lehet. Jaj, apa, mi lesz most így? Nézd csak! Mit? Abba az autóba most szállnak be. Na is. Beszállunk a hátsó ülésre. Sokkal gyorsabban ott lennénk az Eső utcában. Gondolod? Autóval gyorsabb, mint gyalog. Gyere, siessünk! Várj meg! Visszaadok neked 220. De
de hát ez nem is 220, ez 2 sörös kupak. Aztán te adsz nekem 220-at, én meg egy év múlva visszaadok neked. De ez nem is pénz, ez 3 sörös kupak. Na, ez a kamat, meg a kamatos kamat. Jó, mi? És éveket kell rá várni. Ezért lettem időutazó. Micsoda? Figyelj! Fogom a 200 forintodat. Inkább adja vissza. Visszautazok az időben 100 évet. Berakom a bankba. Aztán visszajövök a jelenbe, és ezt az egészet kiveszem a kamatokkal együtt. Aztán megint visszautazom az időben, és az összes pénzt újra berakom a bankba. Aztán ezt addig csinálom, amíg össze nem jön a millió. Maga tényleg tud utazni az időben? Hogy ne tudnék? Bizonyítsa be! Itt ez a kupak. Mi van ráírva? Heineken. És még? Since 1872. Na! Akkor járt le a szavatosság! Ezt a sört még 1871-ben vettem. És akkor hol az üvege? Visszaváltottam. De nem ez a fontos most, hanem hogy akarsz-e milliómos lenni? Akarok. Na, akkor nincs más dolgod, mint hogy ideadd nekem a 200 forintot. Már elvette tőlem. Akkor várj meg itt. Egy fél óra múlva itt vagyok a milliótól. De biztosan visszajön? Persze. Nem vernek át. Itt fogok várni. Gazdag leszel, Ilka. Gazdag leszek. És akkor anyuéknak veszek egy Mercedes-t. Nem. Inkább Barbie házat veszek. És akkor azzal én is tudok játszani. Ők meg laknának benne. Barbie ház. Hogy fognak anyáik örülni? Ne! Állj meg, ne! Kérlek, repülőt! Kérlek szépen, ne! Meg kell várnom a milliómat! Ne! Semmit. Várcsak! Fény! Itt lesz a dolog nyitja. Gyere! Soha így leszünk helyen! Itt sincs sokkal világosabb. Hát, nincs. Nem is értem, hogy hogy engedhettem, hogy berángassak be az autóba. Különben még mindig a bolt és a patika között ingáznak. Most viszont azt se tudjuk, hogy hol vagyunk. Ezek itt csomagok. Csomagmegőrzőben vagyunk. Bizonyos szempontból. Ez meg hogy érted? Szerintem ez nem egy raktár. Akkor meg micsoda? Te nem érzed? Mit? Mozgunk. Én éppen ülök. Amin ülsz, Hilda, az mozog. Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim. Győri Valéria vagyok. Kicsoda? 9000 méter magas. Méter? Elértük eredési magasság. Magasság? Odakint mínusz. Mínusz? Az időszép. Szép! Micsoda? Ez nem lehet igaz! Nem hallom, mit mond! Kérjenek nyugodtan a régi kísérőkhöz. Kellemes utazást kívánunk önöknek. Ettől féltem. Mitől? Egy repülőn vagyunk. Házmi. Ugye ez csak egy vicc. Tartok tőle, hogy nem az, Hilda. Ez csak egy rossz vicc. Mit keresünk itt? Az Eső utca. Az autó. A csomagok. Azt hitték, játékbabák vagyunk és fölpakoltak minket. Milyen anya az, aki nem tudja, hogy milyen babákat vett a gyerekeinek? És hová megyünk? Mondta a pilóta. Na és hová? Éppen kiabáltál, kedvesem, nem értettem. Soha nem jutunk el ahhoz a tündérhez. Talán nem repülünk messzire. Örökre törpék maradunk.
Azon gondolkodtam, hogy hogy lehet elrabolni egy repülőt? Miért? Mert annyira nagy. Hát nem akkor rabolják el, mikor lenn van és olyan nagy, hanem amikor fönn van és olyan kicsi. Tényleg? Na. Hová tűntél? Most hogyan kövesel, ha nem vársz meg? Einstein már biztosan visszatért a milliómmal. Menjek vissza. Hol vagy, repülő? Elvesztél, kislány? Tessék, csókolom. Szervusz. Hogy hívnak? Ilka. Elvesztél, Ilka? Én nem, de a papírrepülőm elveszett, nem tetszettek látni. Na, repülő. Nem látunk itt repülőt, igaz? Egyetlen árva repülő. Nem, ez a 21. század. Gyerünk, ne itt aludja ki azt az üveg bort. Ó, de biztos úr. Nem a bor miatt alszom én itt, hanem tudja, az időutazás az nagyon kimerítő. Persze, az időutazás. Igen, igen. Szép kis időutazó. Szempillantás alatt el tudok repülni régmúlt korokba is vissza. Csak tudják, ez nagyon kimerítő. Hát hogy ne tata? Ne tatázzon! Fiatalabb vagyok maguknál. Csak a rengeteg utazás. Persze. Na, szedje össze magát, aztán hagyja el az objektumot. Na, menjek ki a friss levegőre, jót fog tenni. Jó van. Megyek már, megyek. Hova ez a nagy sürgetés? Na. Elköltötte az összes zsebpénzemet. Most már se millió, se repülő, se anya, se apa. Hát előkerültél. És most merre? Lefelé! Be az alagútba! Arra szúrja föl a krumplit, ha nyárson akarja megsütni. Ennyire ért ez az állat? Kérdezzük meg tőle, hogyan juthatnánk haza. Egy elefánttól. Egy elefánttól. Elnézést, hogy megzavarom, igazán nem akarok alkalmazni. Szerintem hal? Biztosan, nézd meg, mekkora fülei vannak. Akkor miért nem válaszol? Gondolkodik. Attól még válaszolhat, de szerintem ez úgy van. Biztosan valami nagyon nagy dolgon gondol. Ha-ho! Elefánt! Ssss! Hadd gondolkodjon! Valaki jön! Kérdezzek! Gongolok egy egész raj! Most mit csináljuk? Fújjunk el! Jó. Beszéljek ezzel az alsóbrendű lényel itt! Ide figyeljen maga, elefánt!
Mi? A Poshatmoszat halom lakói! Köztudomásúan a világ legfontosabb lényei vagyunk! Ha akarnánk, elsötétíthetnénk a napot, és akkor mindenki megvakulna! Hát még megfagyna! Megfagyna! De úgy látjuk sajnos, hogy itt a dzsungelben nem vagyunk eléggé megbecsülve! Pedig nincs olyan állat, aki jobb lehetne nálunk, mert mi vagyunk a legerősebbek, a legokosabbak, a leg... Ügyesebbek! Ügyesebbek! Ezért először úgy döntöttünk, hogy elsötétítjük a napot, hogy mindenki megvakuljon! Már mi megvagyunk! Hogy megvagyjon! De aztán rájöttünk, hogy csütörtök van. És akkor úgy döntöttük, hogy mindenkit legyőzünk fociban. És mi leszünk a világbajnokok! De nem ám a hangyákkal fogunk játszani! Nem ám! Nem is a szúnyogokkal! Nem hát! Számunkra egyedül méltó ellenfél! Egy ilyen otromban dög lehet, mint amilyen maga! Egy ilyen... Mi ez? Elefánt! Na, ezért... Tudatjuk önnel, hogy ma este foci meccset játszunk maga ellen! Tessék addig tréningezni! Úgy is ki fog kapni! Megverjük! Csináltattunk labdát a karajtúróba, hogy minden szabályosan menjen. Estére! Itt leszünk! Szerinted? Halálra rémült. Jó, de elfogadta a kihívást? Hallgatás, beleegyezés. Tessék? Ti nem maradjatok le, hát még be kell melegíteni. Mi csak? Semmi csak! Focizni kötelesség. Ma végre bizonyítunk. Igen, de mi? Nincs hely gyávaságnak. Előre! Apa, mi lesz most? Meg fognak enni? Dehogy fognak. Csak focizni fogunk. Focizni? Méghozzá egy elefánt ellen. Én is játszani akarok!
tönkre ment. Úgyis béna dömper volt. Meg lehet javítani. Minek? Majd lesz új. Még? Akkor ezeket adjátok nekem. Minek? Eltörte. Apa majd megjavítja. És a Barbie házba tudnának lakni is. Jó, akkor meg kérünk neked egy újat. Kértek? Kitől? Hát itt minden csak úgy van. Meg lesz. Nem kell venni? Nem kell. Csak kívánni. Kívánni? Ennyi az egész? Aha. Nekünk minden kívánságunk teljes. Minden kívánság? Igen. Ide akarok költözni. Várj, várj! Előbb hallgass meg a történetünket! Addig játszok ezekkel? Mert elromlottak. Inkább hallgass! Zenét! S a harmadik krumplidök, mint három a városba bejött, mint három a városba bejött. Guborfidacskor, s a harmadik krumplidök, varázsolt egykor, amikor a városba bejött, mindegyik trükkjük jó bejött, mindegyik trükkjük jó bejött. Volt hát nagy tapsvihar, a gyerek városban egykor kacagás és de buborfi és nacskor azt mondta ekkor, s kellek egy krumplitök. Jól le voltunk gyerekek, de tovább állunk ezennel. Pontosabban azonnal csak még egyet hadd, szobogott a gyerek hat, Isten úgyse úgycsót, hadd kívánjunk, varázslók! Egyetlen kívánjatok, de csak egyet! Gondoljátok, hát meg jól! Kívánságunk csupán ennyi, léci, léci, minden kérés teljesüljön, hogy a dolog jól esüljön. Kívánságunk csalóka, végtelen kívánság volna. Végtelen kívánság volna, végtelen kívánság volna. És mi a csapda? Milyen csapda? Az ilyen sztorikban mindig van valami csapda. Itt nincs. Fura. És nem volt megtiltva, hogy azt kívánjátok, hogy végtelen sokat kívánhassatok? Nem. Úgyhogy ezt is kiváltuk. Még egy dömper. Meg egy Barbie ház. Hadd költözzek ide. Nézzük, dömper, tudsz-e repülni? Ti tök hülyék vagytok. Szív vissza. Mindent összetörtök. Úgyis lesz másik. És egyikkel se játszotok. Nincs kedvünk. Hogyhogy? Miért legyen? Úgyis kapunk újat, majd hozzá lesz kedvünk. Vagy azzal sem. De akkor megint kapunk újat, és majd azzal lesz kedvünk. Vagy azzal sem. De akkor megint kapunk újat. Mindig kaptunk újat, és egyikkel sincs kedvetek játszani. Na ez azért nem igaz. Van, amelyikkel van. Csinci. De aztán úgyis kapunk újat. De hát ez borzasztó. Ez nem úgyis borzasztó. Ez szuper jó. Ez csúcs szuper jó. Semmi értelme az egésznek. Irigykedsz. Neked sohasem lesz ilyen jó az életed. Remélem is, hogy nem lesz. Még egy Barbie ház. Semmi kedved hozzá. De van. Nekem meg itt az új dömperem. Ha ide adnád, se kéne. Jó, nekem jó. Semmit nincsen, te csóró vagy! Inkább ne is legyen. Jó, igen? Jó. Erre a papírrepülőre vered magad! Nos, tedd le! Miért, mi lesz? Hallod? Tedd le! Hát! Mert ez enyém! Én meg beletogom a folyóba, és neked nem lesz új! Te szemét vagy! Szóval repülő! Valaki segítsen! A repülőm! Feledobta a folyóba! Segítség! Repülő! Most játszom a dömperemet, mert nem van dömperem! És hogyha eltűnik, akkor megint lesz! Mert ez a legutóbb dömper a világon! Legutóbb! Van is így!
falom lakói vagyunk a legtökéletesebb és legfontosabb lényeg a világon. Ez az a dicsőséges nap, amikor megszégyenítjük ezt a hatalmas izét, vagyis rendesen megalázzuk. Én Dongó vagyok, üdvözlöm a stúdióban kommentátortársamat, Dongót! Szevasz, Dongó! Szevasz, Dongó! Dongó! Igen, Dongó! Mit gondolsz, milyen lesz a mai meccs, Dongó? Azt gondolom, Dongó, hogy csapatunk csupa szuper meg a harcos morál! Elsőrangú labda virtuózokból, míg az ellenfelünk egy ilyen benga nagy izé! Elefánt! Az! Ezért azt gondolom, Dongó, hogy parig fogjuk alázni! Úgy látom, Dongó, a csapatok felsorakoztak. A mi térfelünkön csupa vérengző harcos csupa fele, vagy csupa atombomba. A másik térféle pedig füligráncos Filemon, az elefánt, aki halálosan retteg. Nem is hiába, Dongó, és ezennel elkezdődik a meccs. Halálosan izgulnék, Dongó, ha nem lenne tuti fix, hogy nyerj. Akárcsak én, Dongó. Apa, nem tudnak valahogy megszökni. Hogyan és hová? Hát mit tudom én találni egy repülőt, ami hazavisz. Nem, most itt a legbiztonságosabb. Amíg rovarnak hisznek, nem esett bántódásuk. 4 átveszi, vezeti, szereli, cselezi, húzza, drappolja, klappolja! Én mindjárt sírok, annyira gyönyörű! És ismét az ismeretlen csatárdál a lapra! Átveszi, és... Gól! El sem hiszem, Dongó! Micsoda géppuskalábú! És újba a gól! Nézd, micsoda két géppuskalábú csatár! Szobrot nekik! Emlékérmet nekik! Kossuth-díjat nekik! Dökszédulát! Hátszédulát! Hobedíjat! Oszkár! És gól! Vettelni kommentátori széket! Én már csak szokom én is szokom a Dongó! Gyere, borulj a szállam! Csapor vagy csapor! És gól! És a meccs végeredménye? 108-0! A Pasát mozhatalom javára! Igen! Ez minden képzeletet felülmúlja. És még azt is felülmúlja. Mi vagyunk a legtökéletesebb. A legfenomenálisabb. A legmindenek felett is. A legmultifunkció. A leg tutti franco. Mi ez, Dongó? Micsoda, Dongó? Esik az eső, Dongó. Micsoda? Dongó, hiszen esik! Az eső. Ez nem lehet! Mi lesz velünk? Meneküljünk, Dongó! Elálltunk az otthonok! A házunk! A hazánk! Nem! Elviszi a víz! Mi lesz most velünk, apa? Minket is elvisz a víz! Nem! Gyere, fussunk be az elefánt lábaival! Én annyira félek, Dongó! Dongó! Barátaim! Ma végre bebizonyosod! Hogy mi vagyunk a legtöbb! Köszönöm, Dongó! Nincs mit, Dongó! De volt rólam kilakózni! Volt egy lepke csajom? Micsoda sorscsapás, hogy én most kellett esni, amikor jöztem! Micsoda sorscsapás! Egyre jobban esik! Mi biztonságos! De mi van, hogyha megemelkedik a folyó? Nem emelkedik! És mi van, hogyha elmegy az elef? Nem megy el. De mi van, ha mégis? Nem megy el, miért megy el? Mit tudom én? Jó, kérdezzük meg! Kedves elefánt! Ahó! Nem tud beszélni. Elefánt úr! Hozzám szólnak? Igen? A nevem Filemon. Üdvözlöm, Filemon! Én Kázmér vagyok, ő pedig itt. Jó napot, Hilda vagyok!
mi állapot? Csak azt akartuk megkérdezni, hogy ugye nem tetszik most odébb lenni. Hova? Csak úgy, arrébb. Nem is tudom. Odébb kelljen mennem? Nem. Pont, hogy azt jelentük volna kérni, hogy ne menjen. Az jó. Tudják, én már 200 éve itt állom. Azt lett volna pont most odébb menni egy ilyen győzelem. Hogy miután? Győzelem. A dombokra gondol? Igen. Ma végre én győztem. Miben? Ó, régi játékhez. Arról szól, hogy ki tud tovább gondolkodni a holdon. A holdon? Igen. Én már 200 éve itt állok, és semmi máson nem gondolkodom. Csak a holdon? Igen. Annyira hatalmas. Soha nem tudom végigdobni. Ma a dongók is megpróbálták, de csak nyüzsögtek. Nyüzsögve meg nem lehet gondolkodni. Úgyhogy én győztem. De hát ez egy... Bocsánat. Én most nem érek rá sürgős gondolkodni valóban akar. Minden jót. Jó gondolkodást. Köszönöm. Milyen hatalmas gondolat. Én még sohasem gondolkodtam el a holdon. Én sem. Talán egy egész élet kevés arra, hogy az ember egy ilyen hatalmas gondolatot végig gondolja. Nekem pedig eszembe se jutott. Apa, a folyó! Látom, emelkedik. Apa? Igen? Azt akartam mondani, hogy... Tudom. Hogy lehet ilyenek? A vízbe dobni a repülőmet. Saját játékaikkal azt csinálnak, amit akarnak. Engem ugyan nem izgat! De ezt miért kellett? Milyen folyó ez? Na most merre menjek? Itt nincs semmilyen utca. Hogyan fogok hazatalálni? Félek. Tarts ki még egy kicsit. Oda néz, Kázmér! Hová? Ott a túlparton, ott van valaki, csak nem... Lehetséges lenne. Ez Ilka! Hogy kerül ide? Ilka! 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 Nem hal minket. Ilka! Ilka! Ne hagyd abba, indekes te is! Ilka! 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 Repülő! Ilka! Hol vagy? Várj meg! Ilka! Itt vagyunk! Mik az? Valami pockok? Ú, reménytelen ez a gyerek! Ilka! Ilka! Ez anya és apa! Ilka, segíts! Ti meg mit kerestek itt? Segíts már, Ilka! Kérlek! Hogyan? Várj! Várj! Fogd meg ezt! Na, menj csak! Ilyen! Óvatosan! Azért jó nehezek vagytok. Jaj, Ilka! Csak hogy vége. Jól vagy, kislányom? Igen. De... Na mi az? Most miattatok megint elvesztettem a papírrepülőmet. Ez talán nem olyan nagy baj. De igen. Az vezetett volna el Talányos Teodórához. Talányos Teodóra? India kellős közepén. India. Ilka, te hogy kerültél ide? Követtem a papírrepülőt. Hol lehet Teodóra? Az Eső utcában. Eső volt, de elköltözött. Látod, akkor rossz felé indultunk el. Akkor most merre menjünk? Sem erre? Mi volt ez? Talányos Teodóra. Hogy tetszik ide kerülni? Tündér vagyok, Ilka. Ezt csak érted, nem? Én mindent tudok. Mindent? Na, nehogy mindent. Hát maguk meg, hogy van ilyen kicsik? Ezt még maga kérdi. Csak vicceltem, nagyon jól néznek ki. A törpe család. Nagyon vicces.
Sajnálom, de tudják mi? Inkább Ilka a sajnálja. Én? Igaza van, nem szép dolog ilyet tenni a szüleiddel. Bocsánat. Persze, megint minden az én hibám. Miért? Kivarázsolt minket törpévé. Én tudom. Mi is. De én azt is tudom, hogy Ilka miért keresett meg engem. Miért? Nem tudják. Fogalmunk sincs. Talán az utóbbi időben egy kicsit elhanyagoltuk szegényt. Gondolod? Még mikor segítettél neki utoljára a matekháziban? 3 hete. Na. És azóta mindig csak mondod, hogy menjek leckét írni. Jó van, de hát a munkám. Fontosabb, mint Ilka? Nem fontosabb, de az előléptetés is fontos. És Kálmán? Kálmán? Kálmán ugyanolyan fontos, mint te, ő a kisöcsém. Azt csak érted, nem? De nem fontosabb. Nem fontosabb, de ő még kisbaba. Ő nem tud magát vajas kenyeret kenni, vagy tejet önteni a cumis üvegébe, de te igen. Nekem nincs cumis üvegem. És akkor is mindig csak Kálmántól Kálmántól Kálmántól. Jó, igazad van. Igazad van, de tudod mit? Segíthetnél és foglalkozhatnál néha Kálmánnal. De vele nem tudok játszani. Azt nem, de például segíthetnél fürdetni. Jó. Azt mondjuk szívesen kipróbálnám. Na. Akkor minden megoldódott. Rám itt már nincs is szükség. Egy pillanat, hogy jutunk haza? És még mindig kicsik vagyunk. Jó, el is felejtettem. Csak egy kis varázslat. Mondják utánam. Lótusz, fontusz, tatatrrr. Lótusz, fontusz, tatatrrr. Az ott az ablakos? Tetszik
szeretek töprengeni a holdon. Olyan megnyugtató. Tudod, Kálmán, a mi családunk focista család. Igaz, inkább csak nézzük. De az micsoda lelkesedéssel. Az apám is, a te déd nagyapád, minden vasárnap délután ott ült a lelátó. Külön törzshelye van. A pénztárban tudták, hogy a B62-es széket senki másnak nem adhatják el. Ez így volt. Meg lehet kérdezni. Nézd meg, akárki. Egyszer egy zöldfülű véletlen másnak adta el apám helyét. Lett belőle akkora hadd. Botrány! Kijöttek a mentők, a tűzoltók, még a méhészek is kijöttek tévedésből. Aztán végül a miniszterelnök személyesen kért elnézést apámtól, és biztosította róla, hogy ilyen többi soha nem fog előfordulni. Szervusz, nagypapa! Hazajöttünk. Hol voltatok? Indiába. Az jó. Én meg azt hittem, hogy kivitt benneteket a húzat. Itthon vagyunk, én el sem hiszem, hogy itthon vagyunk. Nem vagyunk törvény. Szóval, Kálmán, onnantól fogva az apám minden vasárnap délután együtt szurkolt a miniszterelnökkel a béközépen. Kálmán, mit keresel itt a polcon? Leessen, na gyere szépen. És a miniszterelnök mindig hozott neki török mézet, meg medvecukrot. Jaj, apuka, már megint a B62-es, már a könyököm eljön ki. Kálmánnak tetszett. Kálmán nem is érti. Dehogy nem. És a holdat is. A holdat? Persze. Mit kell ezen úgy csodálkozni? Semmi. Alszik. Leviszem a szemetet. Hadd csak, hogy leviszem én. Jaj, nem, drágám, majd leviszem én. Majd én leviszem. Ne vicceljétek már. Telefon! Leviszem. Leviszem. Lehet az. Majd leviszem én. Igen, tessék, az átutalás? Persze, minden rendben. Bocsánat, most le kell tennem, a családommal vagyok. Apa! Halló! Nagypapa! Ez nem telefon, hanem váza! Jaj, köszönöm, te bolond is vagy. Ő is egyre unalmasabb lesz. Halló? Csókolom? Anya, igen? Az orvos az Kálmán miatt keres. Mondd meg neki, hogy Kálmán tökéletesen jól van. Kálmán tökéletesen jól van. Anya! Ilka! Gyere, nézzük meg azt a matekát. Nem lehet neki is. A többiek még biztosan a játszótéren vannak. Nem. Gyere csak. Pikpak, megnézzük azt a néhány feladatot, és meg utána átnézzük a definíciókat is. De hát három oldalú feladatot kaptunk. Hát az semmiség. Akkor még utána gyorsan végigsorolunk párszor a szorzótáblán is. Oda-vissza, oda-vissza. Köszi, apa. De utána lemeltek a játszótérre? Persze, hogy lemegy. Sőt, én is lemegyek veled. Anya. És vissza Kálmánt is. Lehet, hogy most már egyáltalán nincs kedvem lemenni. Hát akkor inkább elmegyünk fagyizni. Együtt. És visszük Kálmánt is, és aztán meg megfürdetjük. Együtt. Halló? Nagypapa? Halló, ki beszél? Halló, itt a miniszterelnök. Nagypapáról beszélek? Csókolom a szívét, elég hallottam a hangját, nem is jó. Úgy hallottam, hogy fogyóban van a török mézkész. Már rég elfogyott. Azt a mindenit, és a medvecukor? Évekkel ezelőtt. Ne haragudjon, hogy ilyen sokáig nem jelentkeztem. Hamarosan küldöm a török mézet. És a medvecukrot? Természetesen. Viszont hallásra. Viszont hallásra. Még nem is ittam meg az